dámy a páni, vítam vás na tejto netradičnej vernisáži výstavy, kde sa nám predstaví výtvarná umelkyňa pani Joanna Knapek z poľských Katovíc. Preto je vernisáž netradičná, lebo autorka výstavy dnes nemôže byť prítomná. Ale 26. mája o 17. hodine v histórii múzea prvýkrát usporiadáme finisáž, teda uzatvorenie výstavy, kde sa môžete stretnúť osobne s vystavovateľkou tejto výstavy. Joanna Knapek vyštudovala Vysokú školu umenia v Katoviciach, odbor fotograf. Úspešne absolvovala Sliezskú univerzitu v Češine v oblasti výtvarného umenia. Študovala a svoj diplom z maliarstva získala u profesora Jagodu Adamusa a z keramiky u doktorky Margaret Krentovič. Ako architekt, dizajner skončila na vyššej odbornej škole v Katoviciach. Je členkou významných umeleckých spolkov v Poľsku. Venuje sa rôznym umeleckým žánrom, ako maliarstvo, kreslenie, fotografovanie a umelecká keramika. Jej práce boli uvedené na výstavách v Poľsku aj v zahraničí. Vystavovala v Nemecku a na mnohých miestach v Českej republike. Na Slovensku sa predstavuje prvýkrát. Joanna Knapek je momentálne študentkou Filozofickej fakulty Univerzity Sliezska v Poľsku. Popri štúdiu vykonáva aj pedagogickú činnosť. Značné aktivity vyvíja v oblasti výučby detí a mládeže s keramikou a maľbou. Jej krédo znie: moja práca je spôsob, ako zdieľať úvahy o zázraku každodenného života. Predmetom mojej práce sú malé aspekty skutočnosti. Úseky mojej reality splynú s okolitou realitou. Joanna Knapek sa v Mestskom múzeu Štúrove predstavuje z viacerých strán. Môžeme sa pokochať na jej oleomalbách, moderných obrazoch tlačených na PVC, hemžiacimi sa farbami na umeleckých smaltoch alebo na keramike. Hlavným protagonistom tejto výstavy je kohút. Joanna Knapek veľmi rada maluje a sformuluje toto mnohofarebné zviera, ktoré nám súčasne pripomína počiatky nášho mesta. Veď veľmi dobre vieme, že od prvej písomnej spomienky o osade Kakat v roku 1075 až po vpád tureckej armády v roku 1543, teda skoro pol tisícročia, sa toto miesto nieslo v znamení kohúta, podobne ako táto výstava. Vážené dámy a páni, prajem vám príjemný umelecký zážitok. Výstavu tým považujem za otvorenú. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretettel köszöntöm Önöket ezen a rendhagyó kiállítás megnyitón, melyen Joanna Knapek képzőművész mutatkozik be a lengyelországi Katowicéből. A verniszázs azért rendhagyó, mert a tárlat szerzője ma nem lehet jelen. Viszont május 26-án délután 5 órakor a múzeum történetében először finiszást, vagyis kiállításbúcsúztatót fogunk tartani, ahol majd személyesen is találkozhatunk mai kiállítónkkal. Joanna Knapek a Katowicei Művészeti Főiskolán végzett fényképész szakon. Sikeresen elvégezte a Sziléziai Egyetem képzőművész szakát Csesinben. Festődiplomáját Jagoda Adamus professzornál, a kerámiait dr. Margaret Krentovicsnál szerezte. A katowicei felsőbb szakiskolában az építész tervező szakmát sajátította el. Jelentős művészeti csoportosulások tagja Lengyelországban. Különféle művészeti műfajokban jártas, úgy mint a festészet, a rajz, a fényképészet vagy a kerámia. Munkáit Lengyelországban és külföldön is bemutatta. Kiállított Németországban és Csehország különböző helyein. Szlovákiában először láthatja őt a nagy közönség. Joanna Knapek jelenleg a Sziléziai Egyetem bölcsészkarának hallgatója Lengyelországban. Tanulmányai mellett pedagógiai tevékenységet is folytat. Kerámiát és festészetet oktat a fiatalok számára. Krédója így hangzik: az én munkám egy eszköz a mindennapi csodák közvetítésére. Saját valóságállapoton így összemosódik a környezet valóságával. Joanna Knapek a Párkányi Városi Múzeumban több oldaláról is bemutatkozik.
Gyönyörködhetünk olajfestményeiben, modern műanyag nyomataiban, színekben hemzsegő tűzzománcaiban, vagy kerámiai alkotásában. A jelen kiállítás főszereplője a kakas. Johanna Knatek szívesen festi és formázza ezt a sokszínű állatot, amely minket városunk kezdeteire emlékeztet. Hisz nagyon jól tudjuk, hogy Kakat település az 1075-ben kiadott első írásos említéstől egészen a török sereg 1543-as betöréséig, tehát majd fél évezredig a kakas jegyében létezett, hasonlóan, mint ez a tárlat. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kellemes kultúrélményt kívánok Önöknek, ezzel a kiállítást megnyitom. És természetesen várjuk Önöket egy kis frissítőre.